Ugorsz egyet ide. Várj, a legrosszabb helyzetet nézd. Maximum egy 30 métert fog zuhanni. Egy kis földrengés, becsukódik, kész. Nem fogsz érezni semmit. Véged. Nehogy följön, menjél már, bassz meg. Gyerünk, mert videót csinálok. Ja? Valamit mutassál. Az meg ezt nem hiszem, így jöttünk Na volna. azért veszélyes. Meredek? Nem, itt jöttünk Szabolcs. Meredek? Nem meredek. Ja, ez? Nem meredek, csak függőleges. Tudod, ezt már függőlegesnek hívják. Marikám, most jut eszembe, nem már voltál tetején? Nem áll. Nem áll. Nem. De! Innen fölmásztál, emlékszem. Nem volt. Igen? De! Szerintem is. Arról az oldalról könnyebb. Fölfele könnyebb volt. Na kis monkey. Akarok úgy járni, mint a filmbe. Erről is készül videó. Na. Mindenhol az igen. Oh. Nyújj, de megijedt! Mi vagy, mi vagy? Valami, és nyújj, kiugrott. Állj, de tessék mellett menni. Adám! Oké. Várjál. Vegyed, veszed? Kajot ilyek nincsen? Ráállítottad? Nem. Vegyed. Na nagyon lent vagyunk. Wow. Nyuszi volt. Mehetek le? Most megyek erre. Azt is megörökíted? Jó, csak menj már! Nehogy bemenj oda, Erika. Semmilyen. Hello. Hey. Éva. Ki vagytok, mint a üzzé? Éva. Ki van, mint a dögök?